Sziasztok! Ebben a videóban kirándulni voltunk. Volt néhány dolog, amit nem vettem fel. Egyébként még kiránduláson vettem is egy jojót így utólag. Jojózni nem tudok annyira. Most így az izénél, főleg nem a számítógép asztalnál. Na mindegy, tehát kirándulni voltunk, nem mondtam el minden részletesen. Nézzétek csak! Várjál, vigyázz! Igen, ott van. Kolozsvári Szent Mihály templom, a Mátyás király emlékműve, Szent Mihály templom által tudod ki olvassa el? Igen, itt van ez. Hát ez nagyon jó. Olyan év. Na hát sziasztok, itt vagyunk a következő videóba. Szarvason vagyunk. Itt van egy barátom, akit nem mutathatok meg, azt mondta, hogy nem mutassam meg az arcát. De őt fogjátok hallani. Menjünk vissza amúgy arra. Én megnézem ezt, hát. Én megnézem ezt. De jó. Akar fotózni, nem ő a telefonom. Ó, tényleg amúgy. Milyen jól le van vágva a gyep. Ez a Dunát megálló. Várjál, magyar. MÁV M30 2001 tolató mozdony. Na, kezdem. Na, hát várjál. Na, hát Az itt vagyunk a ház. következő videóban. Ó, Ebben a videóban Na nem mondd már, hogy még rá van írva. az osztálykiránduláson itt vagyunk Szarvason is. Itt van a barátom, igen, még mindig csak újra kezdte a videóját, mert ő is felrakja. De azt nem hiszem el, komolyan oda van írva, hogy 2 egyház. De ez tök életű, hát nem tudom, de nézd már, még ott egy ember is ott ül. Basz meg. Hát ez nagyon életű. Ez nagyon életű. Ez nagyon életű. Ott vannak házak, ez is mondjuk micsoda? Azt mondja. Figyeld az egri város. M41 csörgő dízel Milyen mozdony. jól néz ki, nézd már a kamerát. Figyeld. De most komolyan, tényleg tök jó. De nézd már, azt hogy csinálták meg olyan életűre, most komolyan mondom neked. Azt hogy csinálták meg? Azt hogy sikerült megcsinálniuk? Most megint újra kezdte a haverom egyébként a videót, már harmadjára. Én oda megyek addig. De ez is! Hát ez annyira idegesít, hogy ilyen jóra meg tudják csinálni. Most komolyan. Hát nézd már, ott is. Hát ez nem igaz. De azt kajak megcsinálták ezt mindet. Hát ez nem igaz. Még a sín is milyen életű. Még azért játszik, hogy Hát amúgy, nézd már, ott egy lovas. Azt a gyepet néz. A gyepet néz, hát az nagyon jó. Mi van ide írva? Mi ez amúgy? Nézzük már meg, mi ez? Gyulai vár, ez a Gyulai vár. Aha. Ez is. Hú, ez is jó amúgy. Mi van ide írva? Venkheim kastély, Szabadkígyós. Ó, az jó. Lefotózom, megválsz? Aha. Itt van a másik barátom is közben. Ja, sziasztok amúgy. De videózom. Aha. De nézd már. Megy YouTube? Hát szerintem lehet, hogy megy. Nem biztos. Na Hát akkor... itt vagyunk, folytatjuk is. Az is! Csak ő kiléptem De ne... ezért ő De már 5-ödjére lépett a ki. második rész. És itt van velem Bevi Jété. Amúgy megmutathatjuk az arcot, Bevi Jété. Nyugodtan. Vince. Én elveszem. De annyira idegesítő, hogy ilyen jól megcsinálják. Nézd meg, azt is. Milyen jó van. Hogy bazd meg? Hát nem tudom, ezek ilyen művészek szerintem, azt tudni. No, megy a vonat! Azt nem is láttam, hogy Én megy. láttam. Én nem láttam még. Ott megy. Várjatok! Megyen a vonat. Megy a vonat! Megy a vonat! De nem is láttam. Hát nézzétek, látjátok? Várjál. Ja, hogy ilyenkor nem tudok zoomolni. Köszönjük szép. Ja, de tudok. Hát mindjárt. A vonatot is lefotózom oda. Ja, bocs. Hát ez nagyon jó. Ez nagyon jó. Na hát itt Ez... vagyunk.
Na, hát itt vagyunk, Ákos, folytatjuk. te hanyadjára kezded újra ezt a videót? Nem tudom, de ez lesz még. Nagyon béna vagy. Ott a lovas is. Hát jó, én szerintem... Jó, én megyek arra, te nem jössz? Ne. Várjál, már Vince jön. Disó, szereplője. Gyerjetek már! Azok a mély napja. A mélyhez kastélya. Ja, tényleg itt van velem Bevi. Ah, Itt van velem, mi a csatornán neve? hát Bevi Jötő. bevihet. Jötő vagy? De hanyadjára kezded újra, Ákos öcsém? Én megyek! Na várjatok! Megnézem a Vonat! Megy a vonat. Segesvári óratorony, de most az hogy? Na, ja. Igen, az is ott van, az mi? Törcsvári kastély. De tök jó. Sőt, ez még így Hát én ezt élethű. már most fel fogom rakni. De megmutathassuk az arcod, Ákos. Széker! Felőlem. Székely Dezső Ne után. engem ide hozzá, de felőlem, ha úgy beleesek, úgy jó. Ja, amúgy akkor így. Sziasztok! Na, menjünk már Vince után, én megyek. Nem tudom, hogy mit van. Hát én látom. Ott a vonat. Megállt. Megállt a vonat. Lel. Állj, még nem. Levi, köszönjél benne a videóba vagyunk. Nem mondd már nekem, te. Hagyjál már végén, Hát ez nem igaz. Hallod? Következőt én nyomom meg. Hát ez nem igaz. Meg lehet nyomni. Azt így indul el. Én most szarok. Na, menjünk. Ott van. Mi ez? Almási vasútállomás. Vatút? Né, nyomd meg a gombot. Kapsz libacombot. Mi lesz? Jó, hogy ez egész. A szélmalom! Na, A hát szélmalom! folytatjuk. A szélmalom elkezdett pörögni. Hát itt vagyunk, folytatjuk is. Szélmalom elkezdett pörögni. Ez a második rész, Csabi. De nekünk már nem. Mert Na. már most kezdem el 15 Hát te nézd már, figyelj, Vince. Megnyomom a gombot. Mi van? De figyeld az izét. Várj, még nem videózom, várj, nem Megnyomom videó- most. Várj, még ne nyom meg. Hát már megnyomtam, nem tudom. Eh. Vagy az nem az? Az nem azért volt? Ez a vasútállomás. Hát Tényleg, tudom. amúgy ez a második. Az ott van, az nem itt tényleg. Csabi, ez a második rész a kirándulásunkból. Nem az 50-dik. Én megyek. Nézd már, az is. Az mi? Azt nézd, ne! Hát rendes Duna van itt kiépítve. Nem kéne menni. De majd megyünk mindjárt. Hát rendes Duna van kiépítve, hallod. Hú, ez nagyon jó hallott. Hát az nagyon. Jaj, itt te tévedsz, Ákos. Nyomd meg a gombot, kapsz egy libacombot. Én. Blici. Én. Mi lett? Mi lett? Hát semmi. De most... Nem az, túl van az, szerintem. És ott is. Nem, ott nincs, ott sincs. Istenem. Nem. Ott nincs. Ott van. Ó, ez indult el! Ákos! Ez indult el! Vonat! Ja, az Adriántól indult el! És az nagyon jó. Hát ez nagyon jó. Azt én nyomom majd. Nem, mit csinál ez vajon? A vonat majd ide jön. Ja, de csak vonatokat lehet itt elindítani? De az rendes. Hol van? Ja, várjál, megyek, Ákos! Yes? Mi indult el? Hát gondolom egy vonat fog, de én megyek. Menjünk tovább. Ez jó. Ez egy élmény volt. Hát ilyen nagyon. Itt megáll vonat, és el lehet indítani. Igen. Itt ezt. Ja, ez már meg van nyomva. Ha is itt nem folytatjuk. Mi nincs még nyomva? Az nincs, az nincs. De menjünk már hátrafele.
Erre vagy erre? Hát menjünk erre, gyere! Na ott! Ott egy gomb! Ott egy gomb! Gomb! Mit csinál? Ez a gomb se csinál semmit. Hát nem csinált semmit ez a gomb. De ezek a gombok amúgy mit csinálnak? Semmit. Ne, itt most mit tudna csinálni egy gomb? Várjál. Ez a nagy templom, megvan Debrecen. Ezt halljátok? Debrecen megvan. Ezt halljátok? Ez a nagy templom, hallod. Himnusz van. Himnusz van? Sziasztok! Himnusz van? Ott nincs semmi, jó van. Hallod? Izé van, ne? Rendesen tudod, mi van? Himnusz. Vagy az nem itt van? De az itt van a nagy templom. Ez nagyon jó. Na, megyek erre. De ott nézd, mi van rá? Mi? Nézd, akkor a WC? Ó, nézd már, azt milyen malom az is. Ez is, nézzed már. Itt nincs gomb, de attól függetlenül ez is jól néz ki. Én egy ilyenek örülnék karácsonyra. Mi az? Mária, na tehát, Mária Pócsi kegy templom, Szent Mihály templom. Hát azt nézd meg a... De az hogy? De most hát ez nem igaz. De elhiszed nekem, hogy itt vagyunk? Hát ez nagyon jó. Mi van ott? Nagyobb a vár, mint az emberek hallod. Ó, hát azt akkor mi van? Mit van? Na ide szoktunk. Elmegyünk a téren, elmegyünk arra. Na. Ez is. Nagyvárad, Fekete Sas templomból kell. Na itt mi van? Szolvai vasútállomás. Ott jön a vonat. Nézd már, milyen jó vonat! Elindítottam a vonatot, itt jön pont. Vince, gyere! De jól néz ki ez a... Elindítottam, úgyhogy tényleg ez jó amúgy. Ez bemegy vajon a barlangba? Vagy hát így nem nyilván, de bemenne a barlangba? A másik, igen. Olyan hangja van, mint egy helikopternek, nem? Lerombolt Egrivár. Na, az jó. Vagy, hát nem Egrivár. Jó hangja van. Az a vonatnak a gombja. Az a vonat gombja, én már megnyomtam. Kimurdáltam. Belépni tilos, és kilépni tilos. Én megyek arra, mert arra még van sok cucc. Hát én itt... Látok egy nagyon magasat arra. Én egy napig itt tudnák lenni, elhiszem? Én is olyan látok valami nagyot arra, meg ott is van valami nagy építmény. Én egy napig itt tudnák lenni. Ez a videó biztos fel fog kerülni. Az biztos, az biztos. Én már biztos fel fogom tölteni. Hát én nem, mert nincsen netem, de most van gomb, nincs. Kösz. Ott. Itt. Ide kell gomb. Mi ez? Van gomb! Gomb! Mi? Gombot. Egrivár. Táblettel kell nyomulni. Hallod? Csinál. Dobol! Azt nem én csináltam. Ezt nem én csináltam. Vagy én? De ezt én csináltam. De nézd már! Te énekel. De most komolyan azokat hogy csinálták meg, nem hiszem el. És a gyepet, már a gyepet egy év volt szerintem megcsinálni. Tehát már a gyep az kerülhetett nekik kb. 10 napba. Nem úgy ez az egész. Hát gratulálok, esküszöm. Megtisztelés volt ide eljönni? Nincsenek szabad harudok. Nincs. Az is, ne. De tényleg ezeket a katonákat szerintem 5 évbe telt egyet megcsinálni.
Mennyi volt? 10 darab. 5x10, 50 év. Hát biztos nem 5 év azért, de ezek hogy ki van? De most ezt te megcsinálnád? Ha ezt valaki a pontos mását megcsinálja nekem, nyereményjáték. Ha valaki ennek a pontos mását megcsinálja, én adok 5 millió forintot. Én nekem viszont azt fog kelleni ott még. Na, van gomb? Nem tudjuk. Megnézem. Egrivár. Egrivel. Hát, azt írja. Ilyen nagy. Igen. Nem most már. A regrivár nem is ekkora. A híd a legjobb. Nézd Igen, azt. megy akkor a gombot. Az a híd, az a híd. Na erre tényleg nincsenek szabad. Hát erre nincs. Ez egy És ott az ember. És ott az ember. Megyek. És összettem hogy nézd. De miért van ott az ember? Nézd. Ott a főtér, ott van valami templom, azt nem tudom mi van. Gomb? Itt, ez a Libacombért? láncít, nézd. És ez a Lánchíd. Hát a Lánchíd az hány évbe került, testvérem? Az a hajó is mennyi időbe került. Jó, mondjuk a víz az kicsit retkes, de ha homok lenne ott, akkor is jó lenne. Hát ezt te megcsinálod nekem? Ez nagyon durva. Nekem ami itt van, ez, ha valaki ezt megcsinálja, én adok. játék megint be. De hallod? Vagy Most nem, én el sem lesz ennek semmi. én esküszöm, ezzel el tudnák játszani. Én karácsonyi ajándéknak ennek örülnék, esküszöm. Hány millió forint? 16? Nyereményjátékot is győztes valamit ki tudsz kapni. Most komolyan mond. Valaki Gomb, libacomb. Mi ez? Ez csak egy gyep? Már én megnyomtam. Szerintem fel fog emelkedni. Az nagy! Na akkor én nem. Én akkor abba hagyom a videót. Hát nem. Az semmi. Alatta csinálódik valami, mindegy, azért ez is jó. Tehát ez a gyep már maga egy munkálat. Esztergomi bazilika. Ez már maga egy munkálat. Tehát ezt a gyepet már meg kellett munkálni, nemhogy ezt itt mind. De most komolyan, hát mondd már el, ezt te hol csinálod meg? Engem is. Megyeri híd, Budapest. Nesze. Ezt ugye, ezt hívem már. De ez mestermű. Miért nem adtak? Hát nézd. Hány millió? Aha, de hány milliót adtak? Annak az embernek, aki ezt megcsinálta, hány milliót adtak? Remélem, vagy 6 milliárdot. Mert ha annyit adtak, akkor a dupláját kellett volna még a 6 milliárdnak is. Nézd meg, most jön a vonat. Most jön a vonat, na. Ezt pont nekem kéne kapni. Hát ez pont jön. Hát ez jó. Na, hol van? Na, hát jó. Ó, majdnem leest. Ott egy gomb, ott egy gomb. Gombok. Én szeretem a gombokat. Én fogom Utas. Gombkerék. Nem megérni. Nem. Gyere Ákos, nyomd meg! Nem kell. Akkor megnyomom én. Ja, itt nem. Ez már meg volt nyomva. Itt valami izé megy. Oh. Hát ez is jó. Fú. Közben úgy Vince eltűnt. Megyek. Megyek. És még rá is van írva. De ezt ki csinálta meg? Ha 6 milliót kapott, 10. Na. Szerintem egyikes sem volt olyan könnyű. Szerintem, ha nem volt ez 6 év, akkor egy se. Nekem. Jönni fog a vonat? Ja, onnan jött volna a vonat. Az ember. Hol? Tényleg ott ül a padon. Dick. Nekem így megy a videód? Tószeg. Még mindig persze. Hány perc? 18. Nekem 11. De... Hát most hova menjünk? Hát szerintem jöjjünk ha ide. Nem tudom mi lesz, de valamilyen számítok valami hülyeséget. Nem. Itt csak egy egyszerű ülőke van. És mennyi? Hú. Ah! Na. Hát mi van? Yes! Jön Bori, menjünk gyorsan! Na igen, mi van? Aki. Ide adom már az elektromos töltőre. Nyom meg a gombot! Csícsú! Ide adom már az elektromos töltőre. De szép. Énekelni. St! Zenél.
tényleg énekel. Mi van, Ákos? Mi van, Ákos? Mesélj. Na jó, most van még a videóban. Miért? Hát... Ja, itt akartam menni vele az izébe. De... Na, én jövök. Azért megyünk máshova. Az a vonat? Hát már elment rég. Gyere már, menjünk már oda vissza, ahol előbb volt. Hova? Hát gyere ide, és azt majd arra. De ott mi lesz, Ákos? Ott nincs semmi. De még ott hátra, ott nem. Ja, tényleg. De Bori, most hát... Úristen. Hú, Bori. Nem igaz. Ezt már én láttam, de azért... Mi is a neve? Vencsheim kastély, szabad kígyós. Jó, értem. Gomb az nincs. Gomb. Ez mekkora? Hallod, Donald Trump megcsókolja saját magát. Ez Donald Trump építette, tuti. Halljátok? Videóban vagyunk. Halljátok, gyerekek? Halljátok? Ezt halljátok? Harang. De figyeld, az is. Harang. Na jó, Nem. az nem. Ez... Figyeld. Szélmalom. Figyeld, szélmalom, megnyomom a gombot, azt elindul. Nem igaz. És ott is a gyep. A golfpályán nincsen ilyen. Várjál. Ezt én megnyomom még egyszer. Minél többször nyomod meg, annál nagyobb a fejlődés. Szerintem nem, de azért megnyomom. Tehát nézzétek, gyerek. Várjál. Leáll, megnyomom a gombot, és elindul. Hát nem igaz. Nem láttam ilyet. Én nem láttam ilyet. Megyek haza. Sziasztok. Leállt a videó meg. Szia, hát nézd már rá. Vonat, hol a vonat? Hol a vonat? Ja, biztos valahonnan onnan indul. Itt megy a... Ez egy templom? Vagy mi ez? Tehát Pécsi dzsámi. Igen, Pécsi dzsámi. Ez jól néz ki. Hát nagyon jó. És mi van, ha megnyomom? Mi van? Ez jó. Azt nem hagytam ki. Na, ide akartam volna. A csónakokat néz. Nem, én elmentem. Ez... Mint valami turisták. A víz, hát jó, mondjuk azzal lenne egy... A vízhez azért lenne egy-két szava, milyen tiszta, de restaurálás alatt, már ilyen szép. Tehát restaurálás alatt van. Pedig nagyon szép amúgy, hiába restaurálás. Hát még szerkesztés alatt van, de már Hiába milyen koszos szép. ez a víz annyira Kit érdekel, hogy koszos ez a víz? szép. Becsű, mi van? Búcsú Szent Lászlói vasútállomás. Itt szerintem ez csinálna valamit. Gomb, libacomb. Na várja. Halljátok? Na, jó, én megyek. Megyek, Ákos. De én még ott nem néztem meg valamit. Várjál. Ja, jó, mehetünk. Hát jó
van most az azért, hát jó van, de az is jó. Most leállítom a videót, és visszajövök mindjárt, várjatok.